levegővételt kérnék, most fogok szúrni. Oké, át is ment egyszer. Most egy nagy levegővétel. És át is ment, ez is kihúzom a tűt. Jól vagy, Alexandra? Igen. Nagyon ügyes vagy. Egy kicsit hátrébb hozom a branőt. Lecsökkentem a végét. Lecsökkentem a végét. Behúzom az észre. Oké. Átment. És átment. Lehúzom a branőt. Jól vagy, Alexia. Rátekerem a kis gömböcskédet. Igazgatom. És már hozom is a tükröt. Köszönöm. Hogy tetszik? Jó. Oké. Köszönöm szépen.